Király vagy. Jó, de bealudtam. Hallod, nézd a kamerába. Itt vagyok, bazd meg! Hülye vagy? Te is kamerázol, faszom. Mit csináltál? Mi kamerázol? Mi? Kamerájó. Nem neked akartam, annak ne, geci. Elneke geci. Kis hülye gyerek. Ülj rá és forogjál. Te, Gábor! Ide nézd, hülye gyerek. Állod meg az üvegszenet, úgy nézed ki mindenki benéz. Úgy jár. Kikánt össze, bazd meg, nem csak úgy Az nézed. Isten faszál. Ne üssön ez egy gyerek. Elég fürülj meg, vagy valami legyen be, én nem ülsz asztalhoz. Nem is akarok. Mint egy indián gyerek. Kommandós, vagy nem tudom, bazd. Tudom belére. Hát Bogász meglátod, hogy a karizát összekarom. Milyen ké? Nekünk adta. Hát mondjuk a globus hozzunk, még itt elégcsünk meg ilyen, jól lesz itt aludni. Borítsd rá! Nem, már oda van. Vigyázz! Na, nyom rá. A kutyavilág Na, van. na, nyom rá. Gábor, jól vagy? Nyom már rá. Én vagy, hogy csak. Basszom meg, azt a hülyét. Csak ezek még állnak. Mi a geci vagy? Ugorjál. És legyőzte. Nagyon király. Hello! Bazd meg. Csabi, bazd meg, még játszott be, más. csak kársábbát sem. Jó, oké. Várj, Gábor, ne állj föl! Maradjunk! Kurva Isten, bazd meg! Bajod lett, gyerek. Lebénultál. Nem úgy néz ki. Ja. Hogy tudsz szimulálni, figyelj! Ári, mászor a cseresznyek arra! Háttal. Folyik ám a véred, bassz. Sem! Jó. Bazd meg. Ha milyen vodkát vettél, még nem is ittam belé, bazd meg. Gyere így, bazd meg. Menj a rohadt picsába. De nem iszol, gyerek. Az a barátság! Belenyúlok a szemed, mi barátok vagyunk? Miért nem? Dehogy nem. Na gyere így. Menjetek a faszom. Gyere így. Úgy, de milyen jó parfüm ez. Mi? Meg kívántál? Meg, bazd meg. Széthúzzam? Van izéd? Mi? Ha jövő lehúzza szét? Ja, az a minimum van. Rohadjál meg. Mi? Nem, jó legyünk, mint a honvédségnél, ha jövő lehúzza szét? Ja. Jó volt, nem? Jó van. Főleg, mikor jó mákot estél. Mi? Hát nem azt mondta, hogy túl hangosan, hogy hívja a rendőrség. Hívja ki, bazd meg. 10 óra még nincs. Zsolti? Was ist los? Was ist los? Das ist Fleisch, Fleisch mit Grill. Fleisch mit Schwein oder Rind? Milch? Milchwasche oder ganze Wasche. Ja. Ich mondom, de így van. Lalinak nagyon jó frizurája van. Ja, mit zwei Stecke. Zwei? Zwei? Zwei Stecke jeden Tag. Ja. Poolwagen ist... Fullwagen? Genug ist mit Wasche. Ja. Wasche? Ja? Ja. Ezt rohadják, ezt józanul lefordítom. Oder Ferenc? Józanul lefordítom. Ja. Oder nichts versteht. Warum? Sprechen Sie Lali? Sprechen Sie Lali? Ja. Lali? Nix ugri-bugri. Alles klar. Ja, alles klar. Alles klar. It's Kopf. Kopf? Ja. Kopf, alles klar. Ja. Und du? Was ist los?
Nem tudok németül. Warum? Nem így neveltek. Jaffai vagy? Ja. Was ist los? Ha? Mit Pesti? Ennyi? Még festék? Nem tudom miért,